A Dózsa György általános iskola alsós diákjai elbúcsúztatták a telet. Pénteken rendezték a harmadik Steel Open amatőr darts versenyt. Köszöntöm nézőinket, Önök a D+ TV híradóját látják. Pénteken a Dózsa György általános iskolában megrendezték a farsangi mulatságot az alsós tanulók részére. A tornaterem megtelt jelmezes kisdiákokkal, a felvonulás után pedig megkezdődött a tombola húzás és a tánc. Izgatottan várták a dózsás diákok a farsangot. Közel 300 gyermek vonult fel különféle jelmezekben, így búcsúztatva a telet. Megkérdeztük néhányuktól, hogy minek öltöztek be. Én Vöröskő hercegnőnek, és azért, hogy előzzük a telet. Azért kasásnak öltöztem, mert a rabból szerettem a kasásokat. Focistának. Boszorkány. Mert láttam ezt a jelmezt a boltban, és nagyon megtetszett. Azért, hogy elizzem a telet. A gyerekek mellett a tanárok is beöltöztek. Johan Fanni a Dózsa iskolában tölti a gyakorlatát a harmadik évfolyamosoknál. Ő is jelmezbe bújt, hiszen elmondása szerint örülnek a gyerekek annak, ha a felnőttek is részt vesznek a farsangon. Hát tollaslabdázónak öltöztem, ezen egyszerű oknál fogva, hogy tollaslabdázom már idestóva 8 éve. És ez így akkor kézenfekvő volt, és akkor így azért mégiscsak örülnek ők is, hogy akkor kicsit mégiscsak beöltöztem én is. A farsangi mulatság főszervezője Magyar Erika egy méhecskének öltözött. Azt mondta, hogy minden évben nagy népszerűségnek örvendez az esemény. Minden évben megrendezzük a farsangot a Dózsa iskolában, most az alsós farsangon vagyunk, mintegy 300 gyerek öltözik be. Szinte mindenki, nagyon kevés az a kisgyerek, aki nem ölt ilyenkor jelmezt magára, és nagy örömünkre szolgál, hogy a kollégák is beöltöznek, és ezzel azonosulnak a gyerekekkel és a farsangnak a jellegével. Legváltozatosabb jelmezek vannak, szuperhősök, királylányok, rockstárok, focisták, vannak saját készítésű jelmezek, vannak kölcsönzött jelmezek, tehát vegyesen van mindenféle jelmez az iskolában. A felvonulás után büfé várta a gyerekeket, az aulában pedig megkezdődött a bulizás. A farsang második felében a tombola húzásra is sor került, amit a pedagógusok próbáltak minél gyermekbarátabbá tenni úgy, hogy mindenki kapjon ajándékot. A Nemzeti Útdíjfizetési Szolgáltató tájékoztatása alapján hálózati karbantartás miatt február 18-án vasárnap hajnalban éjfél és fél kettő között maximum egy órás szünet lesz az úthasználati jogosultságok értékesítésében, tehát ebben az időszakban nem lehet majd E-matricát venni. A beavatkozás a 3,5 tonna ösztömeg feletti teherjárműveket is érinti. A jelzett időintervallumban az ismert csatornák egyikén sem lesz lehetőség matricák beszerzésére, valamint a NUSZ ügyfélszolgálati irodáin igénybe vehető ügyintézés sem lesz elérhető. Az egyéni vállalkozók is jótékonykodhatnak. Az egyéni vállalkozóknak az SZIA bevallásukat idén február 26-áig kell összeállítaniuk és eljuttatniuk a NAV-hoz, ám az 1+1%-ok sorsáról ők is május 22-éig dönthetnek. Bárki, aki személyi jövedelemadó bevallást ad, jogosult az adójának 1+1%-áról rendelkezni. Az egyik 1%-ot regisztrált civil szervezetek, másik 1%-ot technikai számos bevett egyháznak, illetve a Nemzeti Tehetségprogramnak ajánlják fel az adózók. A rendelkező nyilatkozat elektronikusan, papíron vagy személyesen is bejutható a NAV-hoz, akár a bevallás részeként, akár attól elkülönülten önálló nyilatkozatként egészen május 22-éig. Újdonság, hogy az egyházi 1%-ról szóló idei nyilatkozatokat a NAV a következő években is figyelembe veszi, egész addig, míg a felajánló a rendelkezését vissza nem vonja, vagy nem jelöl meg másik egyházi kedvezményezettet. A civil kedvezményezet vagy a kiemelt költségvetési előirányzat számára viszont a korábbi évekhez hasonlóan továbbra is évente kell megtenni a felajánlást. A Magyar Jégkorong válogatott szövetségi kapitánya kihirdette azt a két kapust, 10 védőt és 15 csatárt, akik részt vehetnek a Lengyelországban megrendezésre kerülő Euro Ice Hockey Challenge versenyen. A válogatott edzőtáborában 4 dunaujvárosi sportoló is részt vett, végül Dusek Dávid és Odnoga Mátyás bizonyíthat majd a nemzeti csapatban. A torna február 16-ától 18-áig tart.
A Dunaújvárosi Egyetem régi tornatermében rendezték a kétnapos, harmadik Dunaújváros Steel Open elnevezésű darts versenyt. Pénteken 102 amatőr állt a táblák elé, 96 férfi és 6 hölgy. Az iskola tornaterme megtelt versenyzőkkel és szurkolókkal is. Sokan a kikapcsolódás miatt érkeztek, de akadtak olyanok is, akik már régóta űzik ezt a tevékenységet, és a gyakorlás volt a céljuk. Seregélyesű amatőr dartsport egyesület tagjai vagyunk, 6-an érkeztünk jelenleg, de hála jóknak népszerűbb azért a táborunk, egyre bővül, mi is rendszeresen szervezünk versenyeket, amikkel szép számmal vesznek részt. A barátom kezdett el dartozni, és miatta is vagyok itt, mert ő indul a holnapi verseny is, és ezért úgy gondoltam, hogy miért ne próbálnám ki magam én is. Az eseményen részt vett Cipó Vivien is, aki négyszeres Európa bajnok. A fiatal tehetség azt mondta, hogy 10 éves korában kezdett el dartozni, az elért eredményeire pedig büszke, és további céljai vannak. 2 osztálytársam is járt edzésekre, és az egyikük nagyon jó barátnőm volt, és elkezdte nekem mondogatni egy idő után, hogy na, kísérjem el edzésre, próbáljam meg, stb. Nekem voltak akkoriban más sportágok is, amit üztem, karatéztem, lovagoltam, röplabdáztam, tehát így sok mindent csináltam, de mondom, a dartsot még nem próbáltam, tévében már láttam, biztos tetszem, hogy voltam valami, miért neki próbálom, és hát ez lett belőle. A versenyre meghívást kapott Zingán Medárd, a Magyar Dart Szövetség elnökségi tagja, a felnőtt és ifjúsági válogatott szövetségi kapitánya. Azt mondta, hogy idén a szövetség rendezi majd a következő Európa-bajnokságot, amelyre gőzerővel készülnek. A szövetségi kapitány ismertette az amatőr verseny szabályait. Szizák Endel táblára dobálnak a 3 nyilat, ez egy sorozat, és a tábla 173 cm magasan van a bull, a közepe, és 237 cm távolságról dobják el ezeket a nyilakat. Ez a világon mindenhol így van, itt ennek tökéletesen eleget tettek a szervezők. Jelen állapotban a Magyar Dart Szövetségnek ugye ez nem egy alapverseny, de egy amatőr verseny, ide meghívást kaptam én személy szerint, én nagyon szívesen eleget tettem ennek, hisz egy nagyon jó környezetben rengeteg embert láthatunk, akik űzik ezt a sportágat. A megmérettetésen helyet kapott a jótékonykodás is, hiszen a Szent Pantaleon Kórház gyermekosztályának édességet és játékokat adományozhattak a versenyzők. Körmendi Mihály, a verseny szervezője és az Újvárosi Darts Klub sportegyesület elnöke azt mondta, hogy az amatőr összecsapás lényege a sportág népszerűsítése volt. A célja az volt, hogy a darts sportot népszerűsítsük a városban és az országszerte is. Nagyon sok amatőr versenyző van mostanában. A kosmasportot kezdjük lassan kinőni, profi szintre emeljük ezt a sportot. Most karöltve a Dunási Egyetemmel úgy néz ki, hogy egy közös, egybefogásos valami lesz kettőnk össze. A mi klubunk az tavaly alakult szeptemberben, önálló egyesületképpen vagyunk. Ebben az évben már indulunk a Magyar Dart Szövetség versenyein. Az amatőrök közül első helyezett lett a seregélyesi Csonka Ferenc, második lett Rakovec Sándor Dabasról, a harmadik helyet pedig Csorvási Béla érte el Dunaújvárosból. A hölgyek versenyében első helyezést kapott Tóth Brigitta Veszprémből, második lett Adorján Erika Paksról, illetve a harmadik helyet a dunaújvárosi Nagy Magdolna foglalta el. A Steel Open verseny szombaton folytatódott, amikor a profi dárcosok küzdhettek meg a dobogós helyezésekért. Következnek kiemelt híreink még egyszer, röviden. A Dózsa György általános iskola alsós diákjai elbúcsúztatták a telet. Pénteken rendezték a harmadik Steel Open amatőr darts versenyt. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Maradjanak velünk, mert Tóth Veronika következik az időjárás jelentéssel, aki elmondja, milyen időre számíthatunk a hétvége további részében. Tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra! Köszöntöm nézőinket! Vasárnap eleinte sok felé várható havazás. Délebre eső, havas eső, majd délutánra megszűnik a csapadék, észak felől szakadozni kezd a felhőzet. Élénk, keleten, észak-keleten és nyugaton erős lesz az északi szél, napközben 3-6 fok várható. Hétfőn száraz, túlnyomóan napos időig érkezik, mérsékelt helyenként élénk lesz a keleti szél,
hajnalban országszerte fagyni fog, délután pedig 2-7 fok valószínű. 2 csapadékosabb időjárás körvonalazódik. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!